Tünde, miért fogadta el azt a zacskót? Adásban nem fogadta el, teszem hozzá. De aztán mégiscsak távozott. Nem, én mondtam is, hogy tartsd meg magadnak, tehát vissza lehet nézni ezt a bizonyos kezeket. Utána, hát utána adáson kívül már, hát ugye, de ennek nincs jelentősége. Hogy volt? Átutalással. Ez megalázó. Megalázó, így miért vette át? Hát, de utána ezért fogadtam ügyvédet. Nézze Sándor szemébe. Próbáljon neki mondani valamit, amitől ő megváltozhat. Reménytelen. Ő alapból ilyen. Senki sem reménytelen. Higgyen el neked. Nem, én ebben nem hiszek sajnos. Szkeptikus vagyok, szóval, hogy szokták mondani, hogy szól a közmondás, kutyából nem es szalonna. Én nem feltételezem, hogy ő egy ilyen elvetemülten, ilyen gonosz ember lenne, csak a show miatt. Tehát azért eladja a lelkét is. Egy jó nézettségért. Én adom el a lelkem? Igen, tehát képes erre is, hogy emberi méltóságában megaláz ártatlan embereket. És akkor arról, és másokat is, tehát nem csak engem, mert például a Sebők János barátomat szemüveges kappannak nevezte. Amit most lehet nevetni csak rajta. Csak a szemüveg az igaz. De azért a Bulvár Pintyek családjába tartozó. Igen, állatfaj. Tehát állatnak is neveztél minket. De Bulvár 10 Pinty, a bulvár állattamban használt kifejezés, tehát ez akárhogy szépítjük, ez állatot jelent, tehát magyarán állatnak nevezett engem is. János, hát szomorú, ha mégis teljes egyetértésben váltunk el a stúdióban, és nem volt köztük semmiféle harag, és nem tervező, hogy beperel engem. Én megtervezem, és készen. Hajrá, Tünde! Jól van. Engem. Jól van. Miben lehet a Sándornak igaza, amikor ott volt? Ha függetlenül ő miért mondott, ön szemszögéből nézve, mi a hasznos ön jövőjét nézve, jövőbeli imázsát nézve? Mit profitálhat ebből? Azt, hogy aki ilyen, most lehet, hogy durva leszek, de ez az én véleményem, és szerintem ez az igazság. Aki ilyen úgymond söpredék kategóriába tartozik, mint ő, olyan műsorba, vagy olyan műsorvezetőhöz nem szabad elmenni. Tehát erre majd figyelek a jövőben. Mindenki hallotta, hogy mi volt ilyen, milyen kategóriában is tartozik? Hát, olyan a most valamilyen a következő. Ez csak a revans része. Amikor söpredéknek nevezzük, akkor van-e jogunk utána felháborodni? Mert önnek annak kell maradnia, aki, amiről beszéltünk az előbb, a nemes lelkűnek. De hogyha engem folyamatosan megbántanak, illetve ő ennyire méltatlanul és ennyire megalázó módon bántott meg, akkor azt most én tegyem zsebre, most azt én köteles vagyok elfogadni? Sándor, lenne egy javaslatom. Kérne a Tündétől bocsánatot, ha ő azt mondja, hogy bocs, hogy kicsúszott számból ez a söpredék szó. Akkor ön azt mondaná, hogy bocs, hogy ott tiszteleten voltam. Én nem várok tőle bocsánatkérést ezért a söpredékért sem, mert szíve joga úgy nevezni engem, ahogy ő akar. Engem ez nem bánt meg, és úgy érzem, hogy engem a méltóságomban ez nem sért meg. Én úgy érzem, hogy nincs miért bocsánatot kérnem, tehát azt, hogy most én széles plénum előtt bocsánatot kérek csak azért, hogy ne kerüljön ez bíróság elé. Hát nem, akkor én nagyon szívesen elmegyek a bíróságra, és... No, a bíróság miatt, önmagam miatt. És ezt Tündének is azért azt kell mondani, hogy bocs, hogy ez kicsúszott a számból, önmagam miatt. Nem, hát nehogy már én kérjek bocsánatot. Hát. Nem. Példát kell mutatni. Így van. Akarják megoldást, vagy tényleg műbalhé ez? Szerintem műbalhé. Nem látok. Én a magam részéről meggyőződésem, hogy műbalhé. És mondtam Tündének, hogy ezt okosan tovább lehetne görgetni, tehát ebből tényleg évekig kaszálhatnánk. Nagyon sok okos, kreatív... Hopp, egy érme. Mindenit neki. Ez azért ez kemény volt. Nézze, megkaptad. Amit ott nem tettem meg, most megtettem. Szégyeld magad. Na végre, kibújt a szög a zsákba. Szégyeld magad. De legalább bátor. Még egyet. Szégyeld magad. Most legalább tudod, milyen érzés? Kedves azt, hogy elvesztette az... Milyen érzés? Szégyeld magad. Tünde, jöjjön vissza. Nem megyek. Még egyet. Bocs, elnézést. Szégyeld magad. Pedig várjon.
Na. Akkor végül is eltaláltam. De jól járt, mert ezek 10 forintosok. Majd a szünetbe felkapkodom egyébként. Szóval erről beszélek egyébként, hogy ez is egy módszer arra, hogy tovább lehessen görgetni még egy folyamatot, ami már egyszer elkezdődött, amit már réges mindenki elfelejtett. De én azt gondolom... Ez tudira, hogy vonza utána, mert holnap a csak azt sajtótermékek. Azzal még mindig egy kicsit bajban vagyok, hogy ha ember látja médiában, én ugyanazokat dolgokat látom, mint ön. De biztos, hogy ez az út? Ezt én nem tartom útnak, hogy valaki pofán vág egy marék apróval, mert hogyha én ezt tettem volna, akkor sem biztos, hogy... De az a zsák nem volt? Az nem volt egy pofán csapás? Azért azt gondolom, hogy azért... Indirekt módon? Indirekt módon, így van, de azt hiszem, hogy ez egy kulturáltabb. Mondjuk teljesen mindenben nem menjünk bele. Én nem érzem azt, hogy az egy pofán csapás lett volna. Hiszen nem volt megnevezve az összeg. Egyszerűen úgy de abban a formában, igen. Egy batyú, pontosan amiről mesélt. A Krajcár. Mennyiért is adja el a lelkét valaki? De én pontosan erről beszélek, hogy őnek is saját szemszögéből nézve át kell vizsgálnia, hogy mit vállal, mit nem. Önnek mit kell átvizsgálni a saját szemszögéből nézve? Talán az, hogy ilyenekkel még egyszer nem vetemelek, már csak azért sem, hogy pontosan az arra szinten ne süllyedjek le. És hogy aztán a végén ne kapjak a pofámba egy marék aprót. Mert azért elég bátor ez a csaj, úgy tűnik. Igen. Végre, hát ki kellett hoznia belőle valakinek. Sikerült. Nagyon jó, már megérte. A személyes küldetés, ugye? Köszönöm. Nem ezt akartuk. Nem ezt akartam. De úgy látszik, hogy a nem megoldás is üzenet. Hamarosan folytatjuk.